Kutyásat. Nos, akkor itt vagyunk, karakterünk újraél, szerver újraél, mondjuk is lakveszteket. Úgy. Azt morogsz. Mi? Kutya megint? Nem te, a kutya. Sejtettem, hogy nem én. Én csúnyákat mondtam volna, ha nekem mondod. Kutya. Ja. Keep all wits Mi about lesz, mi you. lesz? Megütlek, megkereslek és megütlek. Keményen és durván. Ja. Ki kéne tanulnom pár Jö. dolgot. Devorra ura, ezt mondjuk pont kitanuljuk. Itt van egy cica. Már nincs. Régen erre volt egy achievement, hogy gyilkold le a macskákat. Hát azért akad kaki. Ez jó lesz. Ó, 1800 XP level 6. Az meg a, tudod mi. Így kell szintet lépni, kedves Dániel. Tudom. És akkor még le kell adni pár questet. Ilyenkor lenne egy bubit magamra csapnék. Ja. Na jó. Egyébként, na én akkor most adok gyorsan pár cuccot. I have one of a kind items. Jó, játszunk is. Hearthstone-t kiraktam, akkor ezt most mind eladjuk a subcsipába. Múltkor valahogy sikerült quest itemet eladnom, nem tudom mennyire ideges voltam. Kb. Egy óráig tartott összegyűjteni az itemeket. Mi ez? Nem hát. Kb. Egy óráig tartott összegyűjteni a quest itemeket. Összegyűjtöttem, és én mondom megyek leadni. Előtte mondom elmegyek a kovácshoz, elmegyek és így eladtam a quest itemet. Na mi van? Honnan töltött ez a szar vissza? Lehet, hogy a lak közben még csináltál valamit. Én közben, kedves emberek, legközelebb akkor jelentkezek, mikor már valami haladást is értünk el a karakterrel. Az elejét mindenki ismeri a játéknak, Isten futkorászor, azt fejlőd. Na nézd, mi van? Ezért jó cuccot ad. Semmibe ez meg. Mi az? Mainhand. Semmi, annyi bajom van Geri összesen, hogy ez a buzi szar, tudod honnan töltötte vissza a másik világról te. Tehát úgy 3 szintet most így hirtelen így elveszítettem. Úgyhogy ahogy te mondtad, folyamatosan játszottam, nem csináltam semmi mást. Tehát ez ilyen fák és most kezdtem szépen. Vercikkel meg kussolj már be! Arcane Torrent Unleashed. De hát... Ma eltoltam, hogy van a Vermen egy Arcane Torrentet. Ja, de az lag közben volt. Értem. Egyszerre kettőre nyomjuk rá, tényleg. Bár mondjuk oly mindegy. Csak az elején gyorsan hillelődöm. És akkor most mehetek leadni ezt, és akkor 7-es leszek, lol. Na akkor kedves emberek, innen fogjuk folytatni, bármint nem innen, hanem máshonnan, de ez a játékkal. Szóval, ja. Ugye a logika igaz, Dániel? Jól átsa. Keeper of the Swag. Na, akkor nem sokára jövünk. És bazé... Renderek leaprítva, vegyük fel a cuccunkat. Na akkor mi kell nekem? Gondolom kard. Mondd, hogy egykezes, akkor vettek fel izét. Ez még szép és ez. Hát, ja. Nyűszítse. Szóval ez jó lesz, complete quest. Ezért mit kapnék? Egy shieldet, meg ezért egy egész szép shieldet kapnánk. Csináljuk már meg, 2000 XP-t. Ugye Peach-el ne csinálnánk meg. Amíg közben a repum az rohadtul nő. Mindjárt nézzük a repukat. Silver Moon City-be ugye Honored vagyok. Nem tudom, hogy alapból... Mi az? Nem tudom, hogy alapból ezt majd nézzük el. Szóval, hogy most kitoljuk-e a repukat. Fingom nincs. Meg ilyen gyorsan, minek? Úgyhogy 2-es szintű mi a rákezd. Warlock. De cuki. De aranyos. Most adhatunk le egyszerre 2 questet, hogy a faszban. Egyet az biztos, hogy hogy. Nem baj, ne fiatasd a dolgokat, Gergő. Ó, van Holy-ba is, és Protection-be is spellünk, ezt eddig is tudtuk, szóval kell adni. Anna a buzirudina a. Itt seper egy seprű. Inger.
Na, complete quest. Yeah! Ez egy level 8. Új ability? Én nincs. Majd kapjátok vele. Bekaptam plusz izét. 250 reput. Elvben, ja. Silver Moon-os repu az nő rendesen. Szóval az még jó is lesz nekünk. Kedves Dániel, te hol tartasz? Én most éppen fel kell gyújtsam itt az összes etetőt. Megtörtént. Yeah! És most mehetek vissza és átvettem a teres sétát. Na most lehegeztjük ennek a meleg pogácsának az arcát. Tehát a saját fajtádnak. Dani, csönd. És még a fejének sincs hely az inventory-ba. De szar. De ad a 15 Coopert, hát ez aztán nagyon kibírom. Akármit is. Nem bírnád ki. Quest completed! Na és most már csak le kell adni a questeket, az összeset. És akkor elvárjuk a level 10-et. Elindulok kifelé. Humanoid. Csurig van bazd meg minden humanoid. Humanoid. De érted milyen hülye nevük van már ilyet? Hát de a humanoid az humanoid. Emberfajta, tudod, humanoid. Hát, Istenem, de jó, itt ez a város, ez a vízi, megyek már kifelé a szerinted meghalok, ha nagyot ugrok a vízbe? Hát, hogyha mérészt... Hát azt mondom, ha mérészt találok el, mondd, hogy mérészt találok, egy könyörgöm, hogy mérészt találjuk el, ez nem mérés lesz. És pont mérész! Hallod, mellette volt egy centire az a sekély. Mellette volt egy centire, és pont a mélyet céloztam meg, hál' Isten. Meg farkasnak, meg jó. Amúgy Katában mennyivel szebb lett ma a víz. Na, kedves gyerekek, most megyünk adni a questeket, megkap a jó kis... Szóval ezt mind felvettem. Aha. Szóval megkapom azért. Ott olyan random benyom, amikor történik valami. Mint az állat. Mikor megszólalt benyom. Na, hörpintünk a kávéból, amíg ez a kis meleg láda odafut. Hoppá, És így elhúzott egy kis Vespa. Continue. Vespa? Egy Vespa robogó, aha, tetszik. Ja, I can't carry anymore, értem. Complete. Hát igen, a buziknak még a segítbe sí. Kifogyott kérdés. Ez ad még egy questet, ez azt hiszem a quest, aha, ez a quest sorozat fog engem kivinni izéből. Ez a quest sorozat fog kivinni engem. Mi az? Hát azt szeretem, amikor az enemy amúgy túlfutám rajta, de ez olyan vicces. Ezt retardáltam, amikor túlfut rajta. Tényleg, ez annyira gyökérség. Vannak ketten és 3-as Blood Elf Rouge. Kéne tanulnom nekem. Azt kitanuljuk, aztán azt ki kell húzni, tök vicces. Tök jó dolgokat lehet lecsenni, csak horgászbotot kell majd venni. Igen, hát ilyen alapszak, aztán megveszünk ilyen spéci orsós. Word of Glory, az is ilyen heal képesség. Merítő hálóval. Hát akkor szedjünk egy kis zsidó aranyat. Ez nem nehéz. Tényleg, kedves emberek, lesz nyereményjáték, el is felejtettem mondani. Lesz nyereményjátékunk. Mármint konkrétan erről még ti nem tudtok, de lesz. De elmondtam, mert jó arc vagyok, azért, hogy lesz. De jó pajzsom van. Azért, hogy lesz egy jó kis nyereményjátékkönyvvel. Részt vettek majd is. Játékot nyerhettek! Yeah! Nyerhettek játékot! És tök jó lesz. Ja, csak még ki kell találni, hogy mi lesz a feladat. Mert nincs egy ilyen játék, dolgozzatok meg érte. Mondjuk ha felhívtok éjfélkor, hogy furúja vagy paripa, az instant kap egyet. Na én Dani megkaptam a Holy Power-t. Valahol találtam egy 40-es szintű cuccot. Az jó. Az Word of Glory, köszönöm, hogy Holy Power, to heal a friendly target. Jó, most már tudok friendly targeteket healelni. Csak nem fogok, de... Én most hagyom el a kezdőszigetet. Én nem, mert kicsit repusztam. Most sétálhatok. Bár mondjuk ez low kukicsér. Na gyerekek, ha megint történik valami, again jelentkezek.